A mostani részben a lábcsillagokról szeretnék önnek egy pár szót elmondani. A lábcsillag a forgószék vagy vezetői szék leginkább igénybe vett alkatrésze, amelyik a nagy igénybevételnek köszönhetően hajlamos meghibásodásra, eltörni, a görgő kitörik belőle, vagy bármi egyéb meghibásodás lehetséges. Ezekben az esetekben szükséges a lábcsillag cseréje. Lábcsillagból alapvetően kétféle méret van, egy standard méret, ami a klasszikusan a kisebb méretű forgószékekhez való, és léteznek nagyobb méretű lábcsillagok, amik vezetői fotelekhez alkalmasak. De a vezetői fotelek általában hintafunkcióval rendelkeznek, azaz billegnek, így használat közben a súlypont billegéskor hátra kerül, ezért, hogy ne boruljon fel, célszerű a nagyobb lábcsillagot választani. Na de nézzük meg, mi történik akkor, hogyha eltörik a lábcsillag és ki kell cserélni. Az első és alapvető funkció, hogy a görgőket távolítsuk el a lábszerkezetből. Ez gyakorlatilag annyit jelent, hogy csak tengelyirányban ki kell húznunk, abban az esetben, hogyha ez a fél csaprész a lábcsillagban marad, akkor ezt egy tengelyirányba egy fogóval ki tudjuk húzni. Erre mindenféleképpen szükségünk, hogy megtegyük, ugyanis többféle átmérőjű görgők léteznek, és ilyenféleképpen többféle lábcsillag is létezik, amelyik erre alkalmas. Ugyanis a görgőket önnek nem kell újból megvásárolnia, azokat a régi lábcsillagból adott esetben át tudja tenni az új lábcsillagba. Ehhez egyedül a görgőnek a csapméretét kell meghatározni, hogy ez az átmérő 10 vagy 11 mm-es, ugyanis hogyha egy új lábcsillag 11-es görgőhöz való, és ön a 10-es csapot rakja bele, akkor ahogy megemeli a széket, azonnal kipotyognak belőle a görgők, illetve fordítva, ha önnek 11-es csapos görgői vannak, és pótlólag az új alkatrészként 10-es csapos lábcsillagot rendel, akkor pedig nem fog belemenni a helyére. Tehát húzzuk ki a görgőt, határozzuk meg a csap átmérőjét. A csap átmérőjére vagy tolómérőt, vagy egy egyszerű papírdarabos, vonalzós mérési lehetőséget ajánlunk. Erről részletes információt talál a weboldalunkon. A következő feladat a gázliftben, vagy a lábcsillagban található gázlift eltávolítása. Ez a két elem fizikailag nincsen összekötve egymással, kúposan csatlakoznak, viszont a használattól és a kúpos kiraktutástból adódóan ezek úgy össze tudnak gyógyulni, hogy nagyon nehéz kiszedni. Hogyan tudjuk mégis ezt megoldani? A legegyszerűbb megoldás az az, hogy egyrészt fölülről a lábcsillag és a gázlift csatlakozásához valamilyen csavarlazító, VB40, valamilyen sprayt használjunk, és ugyanezt tegyük meg az alsó részen is, ahol a lábcsillag találkozik a gázlifttel. Ezután már csak ki kell szednünk, ezt legegyszerűbben úgy tudjuk megtenni, hogy a lábcsillagot fölfektetjük egy felületre, vigyázva arra, hogy ez egy olyan asztalfelület legyen, ami mondjuk nem sérül, célszerű mondjuk egy rongyot rátenni, arra rátenni a lábcsillagot, majd fölülről lefelé kiütni a gázliftet. Ez tulajdonképpen akkor lefelé így ki is jön belőle, mivel a gázliftnek kúpos a felső fele, ezért lefelé szépen ki tud jönni. Arra viszont feltétlenül ügyeljen, hogy a gázlift végében található egy ilyen kis csatlakozó rész, ahol a gázlift munkahengere rögzül ehhez az úgynevezett tubus részhez, hogy amikor üti ki, és a gázlift még jó, ezt a középső részt ütés ne érje, mert akkor lehetséges, hogy a gázliftet is tönkreteszi, és így a lábcsillag mellett már gázliftet is kell vásárolnia.
Röviden ennyit kell tudni a lábcsillagról, tehát egyrészt nézzük meg, hogy normál vagy nagyobb méretű lábcsillagra van szükségünk. Döntsük el, hogy milyen teherbírása van, általában ezek a műanyag lábcsillagok 110 kg teherbírása vannak fémből készült lábcsillagok, amik pedig 150 kg teherbírásúak. Ha nagyobbat szeretne, természetesen erre is van lehetőség, webáruházunkban ezt az alkatrészt is megtalálja. A székszerviz.hu oldalról könnyen, egyszerűen, gyorsan, regisztráció nélkül rendelhet székalkatrészt. Lábcsillagokból, a műanyagból, a többféle fémből, különböző méretben, teherbírással mindig tartunk raktáron, tehát így, hogyha ön rendel, akkor pár napos átfutási idővel hozzájuthat a kiválasztott székalkatrészhez, mégpedig azzal a szállítási módszerrel, ami önnek megfelelő. Ez lehet futáros kiszállítás, lehet budapesti partnerünknél a Podmanicki utcában átvétellel, személyes átvétellel, illetve a kecskeméti bemutatótermünkben, üzletünkben és raktárunkban munkanapokon 8 és 16 óra között bármikor hozzájutott ezekhez a székalkatrészekhez. Köszönöm a figyelmét!